Minóta Kornika. Azt hiszem megy. Jó kis bejelentem. Na, fiam, mint a lovat basznál csak itt. Csak uva, vágán. Neked van még ilyen? For a night tonight. Jó, nem Sister jelentem. for a biki tonight. Oh, a biki tonight. Tonight. Oh, every child. Tonight. To the season do. Biki tonight. My see you light, see you my side. It's the reason when you biki tonight. Oh, biki tonight. Tonight. Biki tonight. Every side. Biki tonight. Kitöltöttem a címet. Nagyon nagy. Akarsz még valamit mondani? Igen. Ma dolgozol utoljára, úgyhogy valamit mondjál. Azt úgy éreztem. És most van 9 óra. Várj, vedd föl, mert ez fölmegy majd a Veszem. Szexfaktor És 5. mondjátok, látta az Védekezz, meg óvakodj a részeg mai autóstól. napon megtisztelt. Azzal, hogy eljött ide hozzá, nem fogom Meg a szarvat. ha látszik, hogy sírok, pedig nem is. És elnézést, akivel nem dugtam. Hát nincs mit. Nagyon jó gyereket, akkor mindenki Megbocsáltak. basszon be, mint egy állat, és ha nem is mondanék föl, tehát Egészségednek is ilyen kicsit furcsán. lejöttek Töröd a volna madár, este nem? kicsit piálni ide a bandában. Örülök neki, hogy a Köszönöm, aki videótékából feketébe videóték vele. öltözött. Egy-két más hangot nevettünk, de... Te mióta vagy feketébe, bazzol? Ott a pulóverem. Fölvegyem? A siratja a múltjat! Nem lát? Köszönöm a Timi, hogy befestette a haját, csak miattam. De ráladék. Köszönöm, hogy az sem le fog merülni. És Ez remélem, sose, hogy ez. az itt maradó utódom Skriptonos, érted. méltó izém lesz. Esély sincs rá. Ezt ne kell neki játszani, hogy tudja hol a hely. Hajrá magyarok, hajrá Fradi! Hajrá pacsi! Köszönjük, Emes! Integes. Én direkt színesbe öltöztem.